Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Ez a második videó lesz, aminek a címe, hogy kérdések. Te kérdezel, én válaszolok, tehát kérdések a beregszászi nyúltenyésztőhöz, tehát ez lesz a mai videó témája. Ne haragudjatok, így a telefonomat fogom majd segítségül hívni, oda felírtam azokat a kérdéseket, összegyűjtöttem, amelyeket a YouTube csatornák vagy YouTube videók alá beírtok. Azokat a kérdéseket, amelyeket úgy értékelek, hogy jobb, hogyha videóba válaszolom meg, azokat idehoztam, hiszen az több embert is érint, ezek a kérdések, és én úgy gondolom, nagy segítség azoknak, akik megnézik, főleg, hogyha még most kezdték el a nyulászkodást, vagy már csinálják egy ideje, de még nem tudják, hogy hogyan. Hát először is, ha új vagy a csatornámon, szeretném, hogy tudd, hogy beregszászi fűrj és nyúltenyésztő vagyok, azért most már mondom a fűrjet is, hiszen jelenleg sikerült feldúsítanom a fűrtenyészetemet 200 darabra, amit tovább szeretnék az idén egy ilyen 500-700 darabig növelni. Ezek a tervek, hogy mi lesz belőle, még azt nem tudom, de már úgy érzem, hogy egy kicsit tanultam a fűr tartással, tenyésztéssel kapcsolatban is. Amit még tudnod kell rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulakkal, és 2015 óta tenyésztem is őket. Lesz majd külön egy videó, amit ígértem, és nem sokára tényleg elkészítem, hogy mit is jelent a tenyésztés, mi a különbség a tenyésztés és a tartás között, mik az alapelváltozások. Illetve most fut egy játék is, tehát érdemes mindenképpen, ha még nem vagy tagja a csatornámnak, érdemes feliratkozni, és főleg azt is érdemes, hogy egy kávé árával támogass engem, persze, hogyha úgy gondolod te is, hogy megéri ez a támogatás, mivel egy játékba veszel részt, a részletekről megtaláljátok a megfelelő videót, hogy játsz te is a beregszászi nyúltenyésztővel. De lényeg az, hogy mindenképpen érdemes lájkolni, és mindenképpen érdemes feliratkozni a csatornámra. Természetesen, ha szereted az állatokat, akkor még jobban, hiszen közben a videómnak és a telefonomnak lezárt a képernyőzára. Mindenképpen érdemes néha rá csatlakozni, megnézni a videóimat, hiszen próbálok olyan gyakorlati tanácsokat adni, akár tyúkokkal, de főleg nyulakkal és fűrjekkel kapcsolatban, ami mindenképpen segít abban, hogy elkezd a gazdálkodást vagy folytasd. Ugye itt a kis szénatározómban vagyunk, aki látta korábban, csak szeretném megmutatni. Most sikerült feltöltenem, nem elég szépen fogytán volt, és aztán belekezdünk a kérdésekbe. Itt egy másfajta szénát sikerült beszereznem, tehát nem tiszta lucerna széna, sőt, ez egyáltalán nem lucerna széna. Hát annyira nem csípik a nyulak, viszont, mint a lucernát, viszont a szükségtörvény bont. Muszáj vagyok ilyen 2 naponta változtatni a szénadáson. Egy nap kapnak lucerna szénát, aztán 2 nap kapják ezt a sima szénát, mert még hozzá tudok jutni. Jó, de térjünk át a kérdésekre. Zsolt kérdezi, szia, a német óriás nyulat mikor válasszam le, és mikor válasszam szét a bakokat és a nőstényeket? Hát német óriásnál nem egyszerű a válasz, hiszen először is azt kell figyelembe venni, hogy te most egy tenyésztő vagy csak egy tartó vagy, illetve mennyire szépek azok a nyulak, mennyire van az anya lesoványodva, de hogy valamit azért mondjak, általában német óriás nyúltenyésztők 2 hónap és 3 hónapos kor között szokták az anyáról leválasztani a kicsiket. Van olyan is, hogyha sürgős az anya fedeztetése, mert pont egy ilyen tavaszi időszak, akkor 6 hetes korban már leválasszák a nyuszikat, egybe válasszák le, ez nagyon fontos, hogy te is az egész fészket egybe költöztesd át egy másik szekcióba. Főleg azért is, mert egybe sokkal jobban védve vannak, főleg télen, egyrészt a hidegtől, hogyha kinti a ketrec, másrészt pedig ugye az anyjuk alatt is egybe vannak, úgyhogy így jobban fogják érezni magukat, de hogyha már elég szép, egészségesek, már rögtön is van helyed, szétválaszthatod rögtön külön a fiúkat, külön a lányokat, csak egy dologra nagyon vigyázz, hogy ne ragd össze más halomból származó fiút a fiúval, lányt a lánnyal. Abból csak probléma, betegség és elhullás lesz, jó? És hogy mikor válasz szét a bakokat és a nőstényeket, hogyha egybe raktad? Hát 4 hónapos, 5 hónapos korig minimum várhatsz. Ők addig nem fogják bántani egymást, majd egy idő után úgyis észre fogod venni, hogy előjön a dominancia, hiszen hierarchikus rendszer van a nyulaknál, erről már ugye többször is beszéltem. A hierarchikus rendszer azt jelenti, hogy mindig van egy király,
van herceg, van báró, gróf és paraszt. És a parasztot mindenki üti, ezt majd nézzétek meg, ha van 15 nyúl egy ketrecbe zárva, mindegyiknek más a rangja. Nincs két egyforma rangú, mert az egyforma rangért mindig verekednek. Hú, megint leszállt a telefonom, úgy látszik, erre jobban oda kell majd figyelnem. Bocsi. Zsomboré a következő kérdés. Hoppá. Itt úgy látom, hogy itt belekevertem véletlenül egy olyan kérdést is, amire már adtam korábban választ, de azt mondja, hogy itt az egyik fiatalember Zsombor, hogy tudnák-e beszélni a dajkáltatásról. Hát igen, beszéltem is egy külön teljes videóban, úgyhogy a Zsombornak megválaszoltam egy teljes videóban a dajkáltatást. Karesz azt kérdezte, hogy milyen tápot adok a nyulaknak. Hát elsősorban lucerna alapú tápot. Tehát arra figyeltek, hogy olyan, mivel adtok terményt is a nyulaknak, én adok legalábbis, és hiszem, hogy adni is kell, mindenképpen lucerna alapú legyen a táp, arra figyeljetek, és semmiféle ilyen GMO-s dolog ne legyen benne. Se ilyen tömegnövelő, meg ilyen mindenféle limlomok, kötelező Ukrajnába is, de Magyarországon még jobban kötelező kiírni a gyártónak, hogy tartalmaz-e bármilyen ilyen hormonokat, vagy ehhez hasonlót. Ami hormon tartalmaz, azt kerüljétek el, mert az mindenképpen ráhatással lesz a húsnak a minőségére, és nem tudni még, hogy a hormonok, amik bele vannak keverve, hosszú távú fogyasztással milyen kellemetlenséget okozhatnak a fogyasztónak. Tehát kerüljétek mindenképpen. Én ezt tudom javasolni. Tibor írja, hogy télen vízpótlásnak lehet adni takarmányrépa szeletet is, ha befagy az itató, akkor rákcsálja azt. Na most Tibor, üzenem neked, hogy igen, ez egy nagyon jó ötlet, és köszönöm szépen, hogy leírtad üzenetként, nem kérdésként, viszont ezt azért szándékoztam direkt videóban megválaszolni, mivel van ennek hátránya, ennek a takarmányrépának. Az elsődleges hátránya az, hogy ha télen befagy az itató, akkor az azt jelenti, hogy a takarmányrépád is meg fog fagyni a ketrecbe. Tehát csak olyan mennyiséget érdemes adni a nyúlnak, amit rögtön elfogyaszt. Ugyanis, ha utána megfagy az a répa, és aztán kienged, vagy a nyúl úgy megeszi, mert meg tudja rágni, akkor el fogja csapni a hasát, fososodást okoz. És télen, ha elfososodik a nyúl, akkor meg is fog dögleni. 10 eset közül legalább 8-szor. Kisnyulaknál meg pláne előjönnek ezek a problémák, tehát én javaslom, hogy mindenképpen érdemes elkerülni. Én pár éven keresztül a nyulászatom, mikor indult, 2008 és 2011 között vetettem a kertbe takarmányrépát, nagyon örültem, a krumpli közé bevetettem, és mivel nagyon jó volt a föld, már akkor is ráment a trágya, tehát ilyen 5-6-7 kilós répákat húzogtam ki, csodájára jártak a szomszédok is, és mondjuk a tárolással voltak problémák, de végül azt nagy nehezen azt is megoldottam, de minden télen hullottak a nyulaim, és nem tudtam ráfelé jönni, hogy mi lehet az oka, még végül aztán rájöttem, hogy én magam hullatom el őket. Úgyhogy takarmányrépát is csak úgy érdemes adni, amúgy, hogyha van megdarálva terményet hozzá, rárakod a tetejére, és akkor adható. Őszi, tavaszi időszakban tökéletes pótlásra, de viszont télen semmiféleképpen nem javaslom. Mihály kérdezi, hogy a lucerna szénát mennyit lehet adni egy nap a nyulaknak. Mert azt mondja, hogy valaki azt mondja, hogy nem szabad sokat, valaki azt mondja, hogy legyen folyamatosan előtte. Na most én megerősítem azt, aki azt mondta, hogy legyen folyamatosan előtte, széna, még lucerna széna is, éjjel-nappal adható. Arra figyelj, hogy ha éjjel-nappal ott van előtte, és nincsen szén a zsebed, akkor a 80%-a meg lesz darálva, össze lesz tapossal, le lesz pisilve, és ezért nagyon nagy kár. Éppen ezért én mindig a lucerna szénát estére adom, mert tudom, hogy este nagyon szeretnek rákcsálni, és igyekszem azt a mennyiséget kiválasztani nyulanként,
amennyire tőlem telik, miközben szedem szét a bált, amennyit tudom, hogy az megeszik. Mert van, amelyik többet szeret belőle enni, valamelyik kevesebbet, de ez nagyon könnyű kitapasztalni, és hogyha egy ketrecben van, tegyük fel 7 kisnyú vagy 8 kisnyú plusz az anya, értelemszerűen az 7 kisnyúnak számít, az azt jelenti, hogy ők elég sokat bírnak zabálni, úgyhogy többet kell adni. De mindig ellenőrizni kell, hogy reggelre mennyi maradt-e meg alattuk, illetve lett-e a zalomba betaposva, ha lett, akkor csökkenteni kell a mennyiséget, hogy elfogjon. Tehát törekedni kell a gazdaságosságra is. De éjjel-nappal lehet előtte, van szén a zsebed. Mójó. Ez a név. Mi a véleménye a pannon nőstény és német óriás bak pároztatásból? Méretbeli eltérés okozhat-e nehézséget a fialás során? Egyéb pro-kontra vélemény is érdekelne. Hát itt úgy igazából erről lehetne egy komplet videót is készíteni, és lehet még fogok is, de lényeg az, hogy én most kezdtem el egy saját XXL-es vonalat előállítani, ahol az XXL-es vonalnak a bakja az német óriás, fehér német óriás, a nősténye pedig pannon fehér. Természetesen figyelembe kell venni, amikor egy vonalat akarok létrehozni, akkor konkrétan okkal kezdek bele a tenyésztésbe. Ha csak úgy szeretném növelni úgymond a nyulaknak a húshozamát, akkor úgy igazából, amit megnyerek a réven, azt elveszítem a vámon, ha nem konkrét céllal fogom tenyészteni őket és pároztatni. Mit jelent ez? Például lehet, hogy nagyobb húshozama lesz a pannonnyulaknak, ami így ebből a kereszteződésből születik, de ha nem jól válogatom le, tehát nem tenyésztem, hanem csak így pároztatom őket jobbra-balra, akkor hosszú távon, és főleg azokat is bevonom majd a tenyésztésbe, az utódait is, és ugyanebben a technikával, akkor hosszú távon, sőt még rövid távon is elveszíti a pannonnak az egyik jellegzetességét, a vékonybőr, kisfej, és üreges, könnyű csontozat, és bár nagyobb lesz a nyúl, lesz 8 kilós lehet, vagy 7 kilós is, viszont a húshozam 50%-hoz fog közelíteni. Illetve a pároztatások megint csak, mint a pannonnál ugye előny, hogy szinte az év 365 napjába pároztatható, szinte, azt mondom, hogy szinte, a német óriás pedig inkább csak ilyen 30-60 napban pároztatható, vagy 90-ben esetleg. Hosszú távon mindenképpen ráfizetés lesz ennek a végeredménye. Én ezt mondom. És ezt mondják a számok is, és ezt mondják a többi tenyésztők is, akik tenyésztők. Ha csak simán saját szórakozásra akarod, csináld nyugodtan. Na most... Márton kérdezi, egy olyan kérdésem lenne, hogy a kisnyulak a fészekben, ők 2 naposak a kisnyulak, most számoltam meg őket, és utána nagyon ilyen síró hangot adnak ki, és ugrálnak össze-vissza. Ez vajon rosszat jelent? Hát eleve ugye az anyák, a pannon, vagy bármilyen nyúl anya napjába 24 óránként csak egyszer szoptat, és ez a szoptatás is átlagosan ilyen 7-12 percig tart maximum, de valamelyik le tudja 3-5 perc alatt. Most amikor a kisnyulakhoz hozzányúlsz, ők azt hiszik, hogy letelt a 24 óra, és nagyon boldogok, hogy újra keresik a cicit, bocsánat, de mivel nem találják, hiszen a te kezeddel szedted át őket, ezért várják és elkezdenek ugrálni, hogy hát ha megtalálják. Ez az egyik ok, amiért így ugrálnak. A másik ok az lehet, de csak akkor tudod kideríteni, hogyha kiszeded őket, és ha ráncos a bőrük, mert ha ráncos, akkor az azt jelenti, hogy az anyának nincs elég teje, hogy megfelelően táplálja őket, akkor viszont azért ugrálnak, mert éhesek. Ilyenkor egy dolgot tudsz tenni, vagy csökkented a darabszámot, mert lehet túl sokat hagytál meg az anya alatt, és akkor több tej fog jutni a kicsiknek, vagy te is beiktatsz a kicsiknek egy szoptatást, ezt injekciós tűvet tudod megcsinálni, viszont igen sok időt igényel, nem biztos, hogy megmaradnak a kis nyulak, és kecsketejet kell hozzá használni. Tehát mindenképpen friss kecsketejet, minimum kecsketejet, mert a nyúltejnek az összetétele igen erős, az csak hasonló tud a kecsketej, tud olyan tejet produkálni, hasonlót, mint a nyúltej. Jó. Ádám azt mondja, hogy üdvözlöm, nekem az lenne a kérdésem, hogy a szúnyogok által terjesztett betegség a mixomatózis ellen hogyan védekezik. Ádám, nagyon egyszerű, nézd meg légy szíves a videóimba, a mixomatózis és a pestis ellen is oltással védekezem. Tehát mixoren oltóanyagot juttatok be a nyúl szervezetébe, az első oltás után rá 1 hónapon belül meg kell ismételni az oltást, és utána már a nyúlnak csak fél évente szükséges ezt beadni.
Sándor. Az első kérdése Sándornak, hogy a nyulaknak szükséges-e külön kősót adni. Aztán látta már pár helyen. Na most amennyiben te táppal etetsz, akkor nem. Ha nem táppal etetsz, akkor mindenképpen javasolt. Sokkal jobban fognak nőni, sokkal jobb lesz az étvágyuk és hasonló. Én csak azért nem adok, mivel én bevezettem a nyulaknál, hogy rendszeresen kapnak tápot. Ha még azok is, tehát a bakok is, amelyek esetleg nem akarom hízlalni őket, hetente legalább egyszer-kétszer be van a táp az étrendjükbe építve. Tehát mindenképpen javasolt, hogyha nem táppal etetel. És mit csináljak, ha a nyulak rágják a ketrecet? A lucerna mindig előttük van. Hát a nyulak azért rágják a ketrecet, mert nő a foguk. Ha megnézed a videóimba, minden videóban láthatod, hogy nekem keresztfák vannak betéve, keresztlécek a nyúlketrecek elé, aminek két funkciója is van. Az egyik funkció, hogy nem engedi, hogy a nyúltrágya kiessen a ketrec elé, sokkal tisztább őket tartani, sőt 3 dolog is. A másik, ha kisnyulak vannak, ne ugorjanak ki, mert általában, ha vannak kisnyulak nekiszaladásból, mint a villám innen, múltkor is elszaladt egy, és a szomszéd kutyája meg is ette, olyan, mint az őrültek, főleg a mosútja a fészekből. És a harmadik dolog, hogy azt rágják, amikor nő a foguk. Úgyhogy azzal koptatják a fogukat, rágódeszkát kell betenned, rágóbotokat kell betenned, de ilyen keresztdeszkát, ha beteszel, akkor mindenképpen leállíthatod a ketrecnek a rágását, illetve javasolt azt a részt, ahol már megrágta a nyúl, megbecsinálni, és vagy lefesteni, vagy pedig fáradt olajjal azt a részt bekenni, aztán rongyal letörölni, az nem fog neki ízleni, és nem fogja tovább rágni. Jó, és úgy gondolom, hogy meg is vannak. Ja igen, a 10. kérdés, karesz. A nyulaim lucernátnak miért csak a levelét eszik meg? Nem látom, hogy a szárát fogyasztanák, illetve jelenleg csak lucernám van, nekik széna most nincs, nem jelent problémát. Hát bár nekem lenne ilyen problémám, hogy csak lucernám lenne, szénám pedig semmi. Én a lucerna szénát szívesen elcserélem bármikor szénára, hiszen a nyulaknak a legjobb. Hát azért eszik a levelét, mert az a legízletesebb része. Viszont ha te sok lucernát adsz nekik, és a nyulak nagyon egy pazarló állatok. A pazarlás az azt jelenti, hogy képesek azt megtenni, hogy ha te minden nap friss lucernát fogsz elébük adni, és ott van a másik friss lucerna, amit egy nappal korábban sokat adtál, de maguk alá tették, maguk alá gyűrték, akkor rá fognak úgyni szarni, bocsánat, hogy így mondom, és rengeteg lucernát fognak elfogyasztani. Tehát azért is jó a szénazseb, ha van, vagy azt a fajta etetést alkalmaz, amit én csinálok. És figyelj oda, hogy kevesebbet adjál, inkább többször adjál, ha nincs időd, akkor pedig valahogy old meg a szénazsebet, vagy mindig egy időben ugyanannyi szénát adjál nekik. És még egy fontos dolog, hogy ha látod, hogy megmaradt alattuk, de még nem piszkolták össze, hagyd ki az étetést. Ki fogják enni maguk alól, hidd el. Semmi bajuk nem lesz tőle, legjobb szakács mindig az éhség. Édesapámtól ezt tanultam, próbáld ki te is otthon saját magadon. Például ne egyél egy napig semmit, aztán vegyél egy darab száraz kenyeret. Mikor ráharapsz, oly finom lesz, hogy el se tudod képzelni. És ez így van a nyulaknál is. Tehát amikor így bármivel étellel kapcsolatban úgymond turkálnak benne, vagy rengeteget pazarolnak, mint valaki azt mondta, hogy nem eszi a zabot nála. Olyan nincs. Ha nincs más, csak zab, meg víz, és még az se, ne félj, ha nem adsz neki 3 napig csak szénát, aztán elébe teszed a zabot, kitúrja, megint vársz egy hétig csak szénát, aztán megint egy pici zabot elébe teszel, úgy meg fog jönni, mint a nyavaja, mert már unni fogja a szénát. Meg lehet kövezni ezért, mint állatvédők megkövezhettek, de én nem gondolom, hogy ez problémát jelent, hiszen egyet ne felejtsünk el, nem az ember van az állatért, hanem az állat van az emberért. Tehát nekem nem az a dolgom, hogy az ő jólétüket, bár fontos, hogy gazdaként jólétbe tartsam az állatokat, de cél az, hogy ez gazdaságosan, ügyesen és okosan tudja megtenni. Én ezt az alapelveket vallom. Úgyhogy köszönöm, ha nézted a műsort, remélem, hogy tetszett, amit hallottál. Ha továbbra is jönnek majd a kérdések, tehát ezért is kérlek, hogy tegyétek fel a kérdéseket a videó alatt, illetve lájkoljátok és osszátok meg a Facebookon, vagy osszátok meg, ahol tudjátok, hiszen cél az, hogy minél több hozzászólás érkezik a videóhoz,
annál jobban az algoritmus, YouTube-nak az algoritmus, a múltkori videómban Facebook algoritmus mondtam, bocsánat, tehát a YouTube algoritmusa egyre több embernek fogja ajánlani, és minél több ember előtt megjelenik, annál nagyobb a valószínűsége, hogy rá fog kattintani, hogyha érdekli a téma, mert lehetséges, hogy te is úgy jöttél ide, hogy egy korábbi néző megosztotta, vagy lájkolta, vagy hozzáírt, és emiatt jelent meg előtted is. És hogyha te nyulász vagy nyúltartó vagy nyúltenyésztő vagy, és már többször nézted a csatornámat, az azt jelenti, hogy tetszik a csatornám, és ennek nagyon szívből örülök, hiszen nem az volt a célom, hogy egy szórakoztató csatornát hozzak létre, ez nem volt a cél. Egyetlen célom volt, hogy azt a tudást, amit én megszereztem, és bár még ez nagyon fogkíjas, át tudjam adni bárkinek, aki szeretné ezt megtartani, vagy megszerezni, illetve az volt a célom, hogy a nyúlfogyasztást, ami a világ egyik legegészségesebb húsa, újra népszerűvé tudjam tenni Magyarországon, Kárpátalján és a környező helyeken. Úgyhogy köszönöm, ha végignézted, további szép napot nektek, sziasztok!